Érkezett már új bútor az üzletbe? Gyertek, nézzük meg! Ez a közepes méretű szövetkanapé nagyon praktikus darab, hiszen a háttámlája lehajtható, így akár vendégekként is használható. Az oldalán található kis tároló extra helyet ad a mindennapokban. A párnák pedig nem csak kényelmesek, hanem szépen kiegészítik az összképet is. Ez a nagy gardrób szekrény nem csak látványos, hanem kifejezetten csapabíró is. Masszív, kemény szerkezetű, és a belső kialakítása is nagyon átgondolt. Mindkét oldalon találunk akasztós és polcos részt. Középen pedig több kisebb polc és 2 fiók kapott helyet. Az egyik fiók zárható, így gyakorlatilag egy mini széf is el van rejtve a szekrényben, ahová biztonságosan eltehetjük a fontosabb dolgokat. És ami számomra az egyik legnagyobb plusz, a beépített tükör, ami egy gardróbnál szerintem szinte elengedhetetlen. Egy ilyen fotel tökéletes alapja lehet egy olvasósaroknak. Hihetetlenül kényelmes, jól tart, és közben a megjelenése is nagyon elegáns. Így nem csak funkcionális, hanem igazi hangulatelem is a térben. Neked melyik volt a kedvenced? Írd meg kommentben, és azt is, hogy legközelebb mit mutassunk be.